mondják, hogy egynek jó. Nem tudom, hogy kell elindítani. Szerintem azt jó. Hagyd már abba! Hagyd már! Jó! Na, konkrét csávó! Mehet! 60-ról 200-ig! Jó! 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 Hagyd már abba a szövegeket! Látom, hogy itt van lesz a szövegedet, te magadtal hoztad a buhatba. Testvére mennyi jobbra, vagy mennyi inkább arra? Akármit mondasz, nem érdekel a politika. Hagyd már abba magadat, azt mondom, hogy mi van. Nem tudom mit, már beszélek nektek itt konkrét a szöveg, és konkrét a szöveg nektek. Nektek mondom, hagyjátok békén, hagyjátok mindenkit, hagyjátok a népé. A népé a döntés, a népé a szöveg, ha mindent kihozzuk, ha van itt tömeg, már mindenhol, megfordítom a sapkámat. Mondom nektek, hagyd már abba használat, használat végetek a szöveget. Azt mondom neked, hogy inkább a barát szőtet, lőjed le, gyorsan egy, mint a rulett, utána jön a haver, utána jön a rulett. Most nekem, akkor hagyd már abba, testvére itt a nevem a konkrét. Jó! Köszönöm szépen! Mi is köszönjük szépen a bölcs gondolatokat. 18-as sorszám a rulett! Egy haveri galeri? Ej, jó! Szia, szia! Biztos úr. Még egy ilyet is. Na! Elfoglalhatod a kezdő pozíciót majd. Jó! Az igazat mondod! Az igazat mondom? Jó, köszönöm szépen. Azt kívánjátok még, hogy más nem hozza ki. Valami jó alapot rakjál. Szerintem ennél... Na mindegy. DJ Zephyr, figyelj oda! Jó alapot tegyél, ha nem lesz jó alap. Hölgyek és urak, egy nagy tapsod akkor a következő... Jó lesz? Igazat mondod, hogy neked nem volt. Mi van veled, hogy kiosztalat, hogy neked a pontot, 100%-on fordulok. A zsebben a fekkel, várom, mint a baráti szólok, mint a lették, vagy fordítva. Egyet látszom, meg a liga, mi van, te súrkodja nekem az igazat. Partnerségem vagy a partnerszem, ez a csima. Mi van, de nem tudod, hogy ki vagyok az igazat, és mondtad, hogy adagot haver, itt a tények. Mi van veled, inkább jobb, mint a részek. Egyetek ki vissza, mikor részek, kihozott mindenkit, mert itt a helyi basszal, egy vagy gyerek, az igazat nem mondom. Testvérem, mi van a kocsimatot, neked oda adom, vagy adom a sonakat, akik a kocsit nem adhatom, te soha használod, nem továbbom, hogy céges vagyok. Az igazamat mondom, hülye kis faszol. Gyönyörű, az arszpoétika is megvan, én vagyok a helyi beszájba gyerek. Gyönyörű. Ja, jó volt a zene? Jó volt a zene! Jó volt a zene! Jó hát! Szerintem még gyakorolhat Zephyr. Azt mondták, hogy azért még gyakoroljál azért. Jó! Rafla következik a színen, aki a tavalyi évben, hát tényleg, egy